21 napot kaptam, hogy elvigyem innen ezt az autót. Na most a társasházkezelő most kitalálta, hogy igaziból műszaki nélküli és vizsga nélküli autók, vizsga nélküli és biztosítás meg adó nélküli autók nem parkolhatnak itt, attól függetlenül, hogy ez az én parkolóhelyem a lakáshoz tartozik, és igaziból csak az parkolhat ide, akinek van a lakáshoz járó kártyája kitéve az ablakba, és semmi más feltétel nincs kiírva sehova, mint hogy a kártya kint kell, hogy legyen. Most így egy év itt parkolás után kitalálták, hogy nem, mert vizsga is kell ahhoz, hogy itt parkoljon az autó. Hát elindítottam egy folyamatot, és levelezésben vagyok a céggel, de mivel a tárgyalásnak a kimenetele bizonytalan, ezért úgy döntöttem, hogy levizsgáztatom a kocsit. Tehát most ez az esemény felgyorsította egy kicsit a dolgokat. 1000 dolgom volt ideig, mindenféle egyéb teendőmmel foglalkoztam, ez a jármű volt a legutolsó dolog így a listában nagyjából, de most, hogy veszélybe került a létezése is, mert azt mondták, hogy elviszik és bezúzzák, így úgy döntöttem, hogy levizsgáztatom, így holnapra van időpontom a vizsgabázisra. Na most a kocsi messze nem volt kész, messze nem volt felkészítve a vizsgára, mert egy csomó dolog hiányzott, és egy csomó dolog még mindig hiányzik. Többek között azóta se kaptam ködlámpát, de beszéltem a vizsgaállomásra, és azt mondták, hogy a motornak nem kell ködlámpája legyen, úgyhogy nem baj, ha nincs, úgyhogy így megy, ahogy van. Majd lesz ködlámpám. Aztán megcsináltam az akku felfogatást, mert az nagyon fontos a vizsgán, hogy az akku nem letyöghet. Hát az le volt szedve ezek a vasak abból a célból, hogy majd lecsiszolom és szépen lefestem őket, vagy lekadmiumoztatom, vagy akármi. De hát a kapkodásban az most így került vissza, ahogy volt. És fűtés sincs, meg nincs is bekötve, ez nem lesz feltétel a vizsgán, főleg nem egy motorbiciklin, úgyhogy az a helyzet, hogy ez így megy. További gondok voltak, még ugye, hogy a tolatólámpám például nincsen, attól függetlenül, hogy a lámpatestben benne van, de hogy ezek a műanyag autók, ezek mindig valami más kocsinak a lámpáját használták, és a hátsó lámpa az Escort Van-nek a hátsó lámpája, amiben benne van a tolatólámpa, de ez a jármű nincsen felszerelve a tolatólámpával, azt mondták, ez se gond, és megmutatom, az első lámpa például mindenkinek ismerős lehet, ez a Ford Fiesta 2-es szériából való, az újabb Robinoknak például már a B Corzának az első lámpája van benne, szerintem baromi csúnya, de hát mindegy, ez se sokkal szebb. Na, úgyhogy megy vizsgára az autó, és függetlenül attól, hogy esik, mert miért ne esne Angliában, ugye hát ez nem ritka dolog, ettől függetlenül lemosatom, és ott van a szomszédban van egy autómosó, a másik szomszédban meg van egy benzinkút, úgyhogy lemosatom és megtankolom, mert holnap megy vizsgázni a kocsi. Na most a mosó, ez egy kézi mosó, ahol mindenféle ilyen gyanús vendégmunkások állják körül az autót, 10 és akkor így lemossák az autót. Ez nekem egyébként a legjobb, mert a másik mosó, ami van, az olyan, hogy így ráz, és így a keréknél fogva végighúzza a kocsit a mosón, és ez mivel nincsen jobb belső kerék, amit meg tudna fogni, ezért azt a mosót én nem is tudom használni, csak ezt, ami itt van, úgyhogy most kimerészkedek az utcára vele, műszaki vizsga nélkül, biztosítás és adó nélkül, ami nem sokkal veszélyesebb, mint itt parkolni, mert most tök mindegy, hogy megyek vele vagy állok, a kocsinak a sorsa meg van pecsételve. Hogyha nem megy át a vizsgán holnap, akkor elviszem és beteszem a garázsban. Garázsban az a helyzet, hogy a város másik felén van egy ilyen 6 km innen, és sokkal nehezebb a hozzáférés, hogy bütyköljek, úgyhogy nem szívesen vinném át, de inkább átviszem, mint hogy bezúzzák. Meg a levelezés még folyamatban van, de nem sok esélyt látok. Ugyanis itt a parkoló cégek, itt az angoloknál is pontosan ugyanolyan köcsögök, mint odahaza. Itt
városközpontban például van egy ilyen parkoló, ahogy ilyen pénzbedobós dolog, és 1 font 41 óra parkolás, és nem ad vissza a gép, és beledobsz 2 fontot, ugyanúgy 1 órát ad csak, és 60 pennit ugye lenyel, és ugyanúgy csak 1 óra, és ha 1 óra 5 percig vagy, akkor megbüntetnek, függetlenül attól, hogy a 1 óra parkolásért 1,40 helyett 2 fontot fizettél. Tehát ezek ugyanolyan köcsögök mindenhol. Úgyhogy itt nálunk kint van, hogy csak személyautó parkolhat, itt a szomszéd srácnak van ez a kis tranzitja, naponta megbüntetik, mert hogy nem személyautó. Hiába, hogy az ő kocsija itt lakik, ott a kártya az ablakban. Nem érdekel senkit. Ez valahogy a világ minden részén ezek a szakmák összegyűjtik az összes ilyen tulok köcsög embert, aki ezen éli ki magát, hogy a másik ember csesztetheti. Na, tehát az a lényeg, hogy átviszem a kocsit most a mosóba, és átviszem tankolni, beteszem a kamerát a belsejébe, és akkor lássuk, induljon a menet. Nos, hát az elmúlt napokban megcsináltam az indexet, mert az index nem akart villogni, csak világított folyamatosan. Akkor villogott egyedül, hogyha csumára fel volt töltve az aksia, de a 2-t indítottam vele, akkor már nem villogott többet, csak folyamatosan világított. Úgyhogy ezt a lusta indexrelét ezt kicseréltem egy olyan, ami állítható. Az aksi felfogatást ugye megcsináltam, ja, induljunk el, és hát majd meglátjuk, hogy mi fog kelleni még, ugyanis hát az egyik vízsugár ellocsol a kocsi mellett, lelocsolja a szomszéd autóját, madárkaki. Meglátjuk, mi kell még. Itt úgy van a vizsga, hogy ha nem megy át valamiért, kapok egy listát, hogy mi miatt nem megy át, és vizsgabázistól függően ez 10 munkanap, vagy 2 hét, vagy valahogy 1 hónap. Visszaviheted a kocsit pótvizsgázni, és akkor csak azok a dolgokat nézik meg, ami miatt megbukott. Na most ami miatt én megbukhatok, és ez ennél a kocsinál elég kényes dolog, ez az első futómű. Ugyanis ez egy ilyen függőcsapszeges megoldás, zsírzó gombokkal. Na most a függőcsapszeg ugye elkezd lógni, vagy ilyesmi, emiatt megbukhat a kocsi. És ha bár 50 font egy javítószett hozzá, a 20 000, 22 000 forint nem olyan sok, de ezt házilag én nem tudom megcsinálni itt a ház előtt, mert ilyen sajtolni kell hozzá, meg préselni, úgyhogy ha amiatt megbukja, akkor ott hagyom a szervizbe, és ritka alkalmak egyike lesz, amikor fizetek egy szerviz szolgáltatásért, meglátjuk. Nem tudom, hogy a kormánymű mennyire jó, az első teleszkóp, meg annak a szilentjei még ilyen kérdésesek. Hát ezeket meglátjuk. Én úgy gondolom, hogy amellett, hogy itt kupi van meg dzsuva, minden más dolog készen áll. És zörög az egész szerkezet. Nem. Megvárom, hogy elmegy a postás autó. Senkivel nem akarok itt konfliktusba kerülni. Hülyeségek miatt. Hogy van ez kikapcsolva? Oké. Fogalmam nincs, hogy melyik kapcsoló mi. Ezeket majd még át kell látnom. Alig férek el ebben az autóban. Ne állj le! Ugye hideg és kéziszivatós, ez az egyik dolog, a másik pedig, hogy el kell kezdenem járni vele ahhoz, hogy lássam, hogy mi az, amire szükség van, mi kell itt. Mert így a parkolóban levő ilyen kipróbálgatás, ez egyszerűen nem elég ahhoz, hogy lássam, hogy miket kell megcsinálni rajta. Na!
a közúton műszaki vizsga nélkül. Egyfolytában jönnek. Most már innen is. Tetyár mindeni. A gáz az új Index relével, hogy bár tök jól villog meg minden, viszont nem kaptok. Ugye csak a visszajelző lámpából látom, ami pirosan villog, hogy kint van az Index, mert nem kaptok. Egyfolytában jönnek. Én kimegyek, engem nem érdekel. Itt a mosó, egyből a szomszédban. Elenged valakit? El. Köszi. Majdnem eltörtem az ujjam, hogy integetni akartam, olyan közel van az ablak. Hát itt ez a mosó, és most meglátjuk, hogy hát hogy milyen lesz lemosva a kocsi. Úgyis esik az eső, tök sokat nem számít, de egy éve áll itt a parkolóba és porosodik, meg így nyálkásodik már így az autó, úgyhogy legalább vizsga előtt lemosom. Aztán meglátjuk, hogy milyen lesz. Ki kéne belül is pucolnom. Nem csak a vizsga miatt, hanem mert nem szeretem a koszos a kocsi. Beülök, legalább látom, hogy hol ázik be, vagy beázik-e valahol. Nyilván, hogy beázik. Nagy szerencsé, hogyha be is ázik, ugye a műanyag plaszt, az egész ilyen üvegszálas fürdőkádanyag. Hú, úgy kocsol be. És nem rosszásunk. Az alváz, ami van, alatta az egy galvanizált acél alváz, az se rozsdásodik, tehát így igaziból a rozsda az a legkevesebb ennél a kocsinál. Azt viszont láttam, hogy sugárba jön be itt a víz az ajtó mellett. Természetesen kédergumit meg ilyesmit kapni szinte lehetetlen. Úgyhogy elég meg vagyok lőve ezzel. Lehet, hogy inkább eladom és veszek egy Jaguárt, nem tudom. 7 font a mosás, 7x28, 2008-3000 forint a külső mosás ezen a kis autón. Már ha ez autó egyáltalán. Most ezek a mosók mindig viccesek, mert az ilyen kézi mosókban itt vannak ilyen általában itt olyan emberek dolgoznak, akiknek nincsen semmilyen munkavállalási engedélyük, vagy bejelentett, ez teljesen fekete munka általában. Volt már egy pár mosó itt Swindonban, ami megbukott, hogy migránsokat alkalmaztak, meg ilyesét. Én is migráns vagyok, de nekem van munkavállalási engedélyem, meg letelepedési engedélyem. Teljesen más, szóval néha egy mosó megbukik, de ugyanúgy meg minden, tehát az ilyen helyek, az ilyen illegális munkaerőnek a felszippantó helye. Hát sörögnek, forognak, csiszatolják a járművet, úgyhogy engem nagyon nem érdekel. Nem mindig elgondolkodom, hogy jó ötlet volt ebbe a járműbe beleugrani, de hát nem voltam teljesen magamnál, amikor ezt megvettem, de akkor magamnál voltam, amikor már megkívántam. De hát azért én valahogy végigvágytam egy ilyen kocsira, de időnként a lelkesedés alább hagy, és annyira nem vonz a dolog, emiatt is nem épült, nem készült el, de így most, hogy holnap vizsgázni megy a kocsi, így egészen be vagyok lelkesedve, és így teljesen izgatott vagyok, mert hogyha átmegy a vizsgán, befizetem a biztosítást meg az adót akkor, és akkor elkezdek használni, elkezdek járni vele, elkezdek dolgozni, járni vele, meg ide-oda, meg mit tudom én, mindenhol elkezdek vele járni. És meglátjuk, hogy mint használati tárgy hogy fog beválni, mert az van, hogy hát tök esetlen az egész. Hoppá, kapom nagy nyomást, megint első kabátot kellett volna fölvennem. Ajjajjaj, adjad neki! Nem baj, benne víz, legalább látom.
Ez az oldal egész jó. Aha. De azon az oldalon nem. Mindegy, azon úgy sem ülök. Mert utason megázik. Ez kit érdekel. Kapok megint valami löttyöt. És fényezni kell az egész autót, mert a hirdetésben jól nézett ki fényképen, de a teljes fényezése ugye az ilyen, hát ilyen, így megvan így repedezve, főleg a tetején, meg így le van verve, meg javítgatva, vagy mit tudom én, szerencsére ugye rozsda nincs, meg ilyesmi, de egy fényezés nagyon jót tenne neki. Tehát ez lesz a legutolsó dolog. Kapom ám az ívet, majdnem fölborítja ezt a kis autót, az a nyomás. Na, menjek tovább. Jönnek a kis mókusok és át fogják törölgetni az autót. Semmit csináltam ki. Fújni kell az első kerékbe is. De az első keréknek a felfújása az ilyen vicces, mert alá kell feküdni a kocsinak teljesen. Ugye bent van középen. Úgy állsz meg, hogy a szelep ott legyen valahol alul, befekszel alá, és akkor fölfújod. Nem tudom, mennyi látszik a kamerám át ki az ablakon, de ez egy ilyen fullos szolgáltatás, tehát látszik a kis fekacsávó, az még a felnén a lukokat is kipucolgatja. A váltó az ilyen vicces, mert 4 gangos, és itt az oldal irányú mozgás, így a 1-es, 2-es, meg a 3-as, 4-esnek a vonalak közt nincs az a rugó, ami rendes autóknál így ott visszahúzza középre. Tehát ez az irányú mozgás, ez teljesen szabadon lőtt. Még először azt hittem rossz, de aztán elmondták, hogy ez ilyen. És a hátramenetnél meg úgy van, hogy kicsit ki kell húzni, nagyon finoman, és akkor így hátra. De mikor először tolatni akartam, akkor így kitéptem, tehát így szétugrott az egész szerkezet benne, mert túl lehet húzni, és akkor így szétugrik. Ez egészen esetleges, de egyébként az ember megtalálja a módját, akkor viszont nagyon gépies, nagyon, nem tudom mennyire lehet hallani vagy látni, ilyen finoman plattyant, tehát az egész ilyen gépszerű a dolog. És ez a sebességváltó, meg ezek a Smith órák itt norm előtt, ez a versenyautós ilyen deep dish-nek mondott, ez a mélyen fekvő agyú kormány, egész ilyen versenyautós érzést kelt. Hát valószínű, hogy az érzés is ilyen mondjuk ilyen 50-nél már az egész olyan, mint hogyha versenyezne az ember, mert szerintem, még nem mentem vele annyival, de szerintem ez ilyen félelmetes lehet, tehát most ki fog derülni. Most lesz először átmegyek a benzinkútra, most fog először fölkapcsolni 3-asba. Hát ideig ennyit sem mentem vele, csak ott a parkolóba ügyetlenkedtem néha. És most vagyok vele először kint, nagyon remélem nem kapnak el. Mert az tök rossz lenne. Nagyon izgulok. Hát az helyzet, hogy kiszállva így nem sok különbség van, mert annyira tyutyi a fényezés ezen az autón, hogy igazából tök mindegy, hogy tiszta vagy koszos. Thank you! Okay. Milyen lehet ez az autóval csattanni? Azt nem tudom még elképzelni. Na, megtisztultunk. Nyomás a benzinkút. Még tavalyi benzin van benne. Most idén azt hiszem egy hónapja vagy 2. Itt az angoloknál is átálltak az E10-es üzemanyagra, de egy E5-ös volt. Hát, nem tudom, hogy ez a kocsi mennyire fogja szeretni. Isten. Benne nyugodjak. Azt a 3-as. Úristen. Azt a.
Fantasztikus. Most már van benzin, mert ideig az se volt, egy hónapja volt itt az angoloknál ez a benzinhiány, amikor az volt, hogy sehol se lehetett benzint kapni. Egyik úton se volt benzin, de nem úgy, hogy majd a másikon lesz, vagy sehol. Tehát vagy a kút be volt zárva eleve, vagy nyitva volt, de minden pisztoly le volt lakatolva, hogy nincs benzin. És ilyet még nem láttam életemben. És így kíváncsi leszek, hogy lesz-e még ilyen. Most legalább már van benzin, na meg is töltöm. Szépen 10 fontért teszek bele, több nem kell. Felfújom a kerekeket. Mert azok is tavaly voltak utoljára fújva. Kulcscsomó a kocsihoz. Pirossal van jelölve. Sluszkulcs. Legalább indul könnyen. Emberek néznek mindenhonnan. Fel ne borítsanak, mert nincs biztosításom. Se vizsga, se adó. Teljesen illegálban nyomom. Hát itt van a fújó, itt az angoloknál ez úgy néz ki, hogy fizetni kell. Tehát 50 penny, amit be kell dobni legalább. És akkor lehet fújni, de az van, hogy viszont legalább mindig működik és jó. Nem otthon van ilyen ugye ingyenes, de mondjuk oda megy az ember és ki van repedve a cső, vagy szét van húlva az egész. És nem azt mondom, hogy boldogan fizetek mindenért, de legalább mindig működik. Be kell másznom a kocsi alá. Na, gyerekek fel vannak fújva. Megyünk haza. Remélhetőleg baj nélkül, mert nagyon megszívom. Tehát a benzinszint műszer az jónak tűnik, legalább valami jó. De furcsa az egész. Kanyar! Harmadik. De izgi. Nem olyan rossz ez. Van fék, fordul. Hol a duda? Ja, van duda. Jó. Vicces. Na, hát holnap vizsga. Újból jelentkezem.